Emlékpont Hódmezővásárhelyen. Egy különleges kiállítás nyitotta meg kapuit 2006. július 7-én Hódmezővásárhelyen. Az Emlékpont elsőként Magyarországon és talán Európában is egy város történetén keresztül mutatja be, hogy mit jelentett az itt élők számára az 1945-től 1990-ig tartó szocialista korszak. Az épület F. Kovács Attila Kossuth-díjas építész alkotása. Egy régi vásárhelyi módos parasztpolgárcsalád lakóházának megőrzésével alakította ki a város egyik fő látványosságát jelentő futurisztikus, modern épületegyüttest. És beköltözött a történelem. Lenin az épület párkányán ücsörög, és ávós határőrök monumentális szobrai kaptak helyet az udvarban. Körös körül a szegedi volt szovjet laktanyát hajdan díszítő, vaslemezre festett képek. Készítőjük egy Magyarországon állomásozó, ismeretlen szovjet katona. Az Emlékpont Múzeum és Oktatási Központ létrehozásának gondolata dr. Lázár János polgármester nevéhez fűződik. Hódmezővásárhely megyei jogú város képviselőtestülete 2005. januárjában döntött az intézmény megvalósításáról. A kiállítás koncepcióját Schmidt Mária történész, a Terrorháza Múzeum főigazgatója dolgozta ki, és egyben ő irányította a szaktörténészek munkáját is. A kiállításhoz Kovács Ákos komponált zenét. A városban meghirdetett felhívás nyomán a polgárok több száz tárggyal és több ezer fényképpel gazdagították a kiállítási anyagot. A kor szemtanúival készített 150 beszélgetés alkotja a kiállítás fő vezérfonalát. Ők maguk, a vásárhelyiek mondják el, hogyan változott meg az életük 1945 után. Kik és miként forgatták ki sorsukat gyökerestől a szocialista kísérlet időszakában. A kommunista hatalom 1948 után módszeresen pusztította el a várost körülvevő több évszázados tanyavilágot. A gazdák felidézik, hogyan kényszerítették őket családjuk verítékkel művelt földjeinek, virágzó gazdaságuknak elhagyására. A diktatúra kiépítői ezzel megszakították, tönkretették az évszázadok alkotta vásárhelyi hagyományt is. A hagyományt, mely kultúrát és életmódot jelentett. Ennek megőrzését szüleik és dédszüleik a szívükön viselték, büszkék voltak rá. Tovább is adták volna utódaiknak, hogy folytassák ők, ha az 50-es évekre nem állt volna a feje tetejére a világ. Pedig Hódmezővásárhely komoly veszteséget szenvedett már a II. Világháborúban is. Sok száz Levente katona és szovjet fogságban elhunyt rab sors történetét és arcképét gyűjtöttük össze az Emlékpontban. A holokausztban, a hadszíntereken és a szovjet hadifogolytáborokban közel 2000 vásárhelyi vesztette életét. Sokan voltak a vásárhelyi határban, akik kellően bátrak voltak és tenni akartak az 1948-ban berendezkedő kommunista elnyomás ellen. 100 számra léptek be fiatalok a vörös diktatúra ellen létrehozott mozgalomba, a Fehér Gárdába. Mindannyian tudták, hogy mit kockáztatnak. Az életével játszott az, aki a diktatúra ellen fordult. Két 20 éves vezetőjüket 1951-ben kivégezték. Mások sok év börtönbüntetést kaptak. A kiállításon papok és lelkészek idézik fel, miként tudtak megmaradni ebben a vészterhes korszakban hitük és gyülekezetük szolgálatában. A fény szolgálatában.
Elmondják, híveik, dacolva a kommunista diktatúra vallás és egyház ellenes légkörével, gyakran erejükön felül igyekeztek segíteni egyház közösségükön. Ahogy leérünk a múzeum pincéjébe, szinte érezzük, hogy összenyomnak minket az ávós határőrök monumentális szobrai, a hatalmas csizmák. Az állampárt törekedett arra, hogy megfélemlítse és folyamatos rettegésben tartsa állampolgárait. Tette ezt erőszakszervezeteivel, a katonapolitikai osztály, az ÁVÓ, majd az AVH szakembereivel, besúgók és ügynökök hálózatával, a propaganda minden ravasz eszközével. Ez volt az osztályharc, ahogy ők nevezték. Ebben a teremben a visszaemlékezők az 1956-os forradalom vásárhelyi napjait idézik föl. A néhány szép napra hosszú megtorlás következett. Megtudhatjuk, hogy az 1957-ben kezdődő perekben voltak, akiket több év börtönre ítéltek, további 30 helyi értelmiségit távolítottak el évekre állásából. Az ebben az évben megalakított munkásőrség vásárhelyi zászlóaljának tárgyi emlékeit láthatjuk a teremben elhelyezett vitrinekben. Az emlékpont emeletén már a Kádár korszak helyi világa fogadja a látogatót. A vörös lobogók előtt a mozgalmi életképeit, a kisztagok avatását láthatjuk. Elénk tárul egy május 1-i felvonulás 1986-ból, amelynek közvetítése egyben az ekkor induló városi televízió bemutatkozója, ünnepi adása is volt. A Hódmezővásárhelyre telepített üzemek országosan ismertté tették a várost. Magyarországon és a KGST piacon egyaránt keresett termékeket gyártott a Hódiköt, melynek egykori körkötőgépe is bekerült a kiállításra. Ez a kor viszonyaihoz mérten jelentős siker azonban nem jöhetett volna létre a vásárhelyiek tenni akarása és szaktudása nélkül. A szocialista tervutasításos rendszerben azonban a termelés is a propaganda egyik eszköze volt. Az egykori üzemek vezetői elmondják, hogy a mesterségesen fenntartott gazdasági rendszer visszásságai és hátulütői végül a politikai rendszer teljes bukásához vezettek. A korszak vásárhelyi művészetét bemutató teremben nyerte el végső nyughelyét a város egykori szovjet katonaszobra, Kamocsai István szobrász alkotása. Iván, ahogy a helyiek nevezték, uralja a kiállító teret. Mint ahogy a korszak művészetét is uralta az állampárt kulturális ízlésterrorja és küldetéstudata. Az itt elhelyezett szocreál festmények követték az 1950-es, 60-as évek megkövetelt és elvárt stílusát. Ugyanakkor mellettük láthatjuk a teremben, hogy az 1954-ben induló vásárhelyi őszi tárlatokon kiállító művészek, a vásárhelyi iskola művészei olyan más, kvalitásos alkotásokat hoztak létre, amelyek kiállták az idő próbáját. Az emlékpont 81 férőhelyes előadóterme, rendhagyó történelemórák, filmvetítések és könyvbemutatók helyszíne. A klimatizált, modern eszközökkel felszerelt terem szakmai rendezvényekre bérbevehető. A vásárhelyi mindennapi életet bemutató teremben egy különleges eszköz, az interaktív asztal várja a látogatókat. Az ebben elhelyezett számítógépeken kategóriák szerint kereshetünk a korszak emlékei között, az érettségi tablóktól kezdve a régi vásárhelyi utcaképeken át egészen a 80-as években készült tévéreklámokig.
A vásárhelyi üzemek termékeit, az alumínium edényeket, a mérlegeket, a porcelánokat kiállítottuk a teremben. Forgó pódiumon minden oldaláról megnézhetjük a hódgép kisautóját, a Pulit, amely iránt Nyugat-Európában többen is érdeklődtek, de végül sorozatgyártásba soha nem került. Az emlékpont utolsó kiállítótere egy hosszú lépés a múltba. A sportbüfé korabeli berendezésével, tárgyaival és egyedi hangulatával mosolyt csal a látogatók arcára. Könyvesboltunkban a korszak történelmével foglalkozó könyvek százai vásárolhatók meg. Az emlékpont épülete esti kivilágításban feledhetetlen látványt nyújt. Fél év alatt már több mint 30 000 látogatót fogadhattunk. Várjuk önöket is Hódmezővásárhelyre. Jöjjenek el az emlékpontba.